2 éve volt Mimik videó. Akkor játsszuk ki újra. Ja, itt aki papucsa, hogy mivel vert meg valakit? Papucsa. Ja, tényleg itt van, itt is van pucs. És szévasz. Olyan kár, hogy nem lehet oda hozzá menni. Vagy nagyon cuki. Anyád! Oh. Azt a rohadt. Ezt már is felejtettem. Anyád! Ez most ki után jön, valamelyikünk után, nem jó, utánam jön, vagy ki után jön, mert szól a zene. Én utánam jön. Én meg másik irányba futottam. Jó, ki kéne találnom, mert nálam van a kulcs. Jó. Azt a rohadt. Dominik! Megtaláltam a kijáratot, de pont meghaltam. Mire kinyitottam volna ajtót, már csak pici kellett volna. Erre te pofába jumpscare-el, de nincs meganimálva, a csóró T-pózban van. Sokáig fogunk menni. Ne fussál, mert meghal. A csajában az T-pózban van. Ó, ne, merről jöttünk, az Isten itt nem jó, a kulcshoz jöttem vissza. Valaki jár, nem jó, zsákutca! A torkomba van az a rohadt nyanya. Nem tudom, valaki jár. Vagy a... Meghaltál? Nem, még itt vagyok a nyanyával. Én futol? Igen. Ugye elvágom a torkát, hogy ne énekeljen, mert már szétver a ideg. De visszajutok a kicseszett kulcshoz, én ezt nem hiszem el. Ancsi, onnan nincsen messze. De itt van a nyanya. Gyere! Itt van, mert már megint hallom a szívdobogást, én ezt nem hiszem el. Thousand years later. Te is jött? Jöttem én is. Oké. Ne, ez a hotel részes. Aha. Ó. Uram, segítsek! Ó, van a vége. End of chapter 1? Persze, hogy itt is jön egy jumpscare, mi a szar? Ne. Akkor ez a Libra is volt tényleg. Ej, ez nem mi szerettem. Zsiráf nyakú. Meglátod.
Hát... Anyád, én rossz felé futottam. Szép arca van, már meghaltam. Na, szerintem megint leszek én a csali. Oké. Akkor ne hallj meg csaliként. Köszi. Hol van? Engem követ. Most már engem. Gyere, nyanyus. Gyere, na mi van? Mi van, nem látsz a hosszú nyakadtuk? Na gyere. Nyúnyika, forduljál meg, macikám. Nem jó. Mindjárt elkafárjál, ez nem jó. Így ezt nem játszok el. Jó. Nem tudom, hol vagy, Dominik, de nekem most a seggembe volt egy ideig. Most már. Ancsi, gyere ajtóhoz. Várjál, mert meglátod szerintem. Nem is felrakunk. Fús. Hova mész, várjál? A hosszú nyakában az a baj, hamarabb elkap. De most én rám jön. De az istenit a nyakával, hogy... Anyádat meglátod megint. Ott fújt fel! Csomót kötök a nyakára. Dominik! Nem mondtad, hogy hozod magad után. Oké. De még itt is hallom a hangját. Próbálni. Anyád! Csórónak olyan hangja van, mint aki fuldokolna. Na hát ez gyorsan visszament. Pedig akartam neki adni a buksiára egy kis puszikát, mert olyan kis cuki. Biztonság kedvéért, mielőtt elkap a ninjagu. Jaj, de szép nagy lába van. Ő a Bigfoot. Most szerintem elfuthatunk a végéig. Dominik, nyisd az ajtót. Jó. De amúgy Menci zenéje van, azt elárulom. Igen. Dominik, most tudod ilyenkor, hogy ugye nem szabad kinyitni a ajtót, amikor fogja mondani, hogy nyisd ki ajtót. Megtanultuk. Horrorjátékban azt mondják, hogy nyisd ki ajtót, ne nyisd ki ajtót, jó? Dominik, ne nyisd ki ajtót. De amúgy akkor a másik ajtóban mi van? Vagy van itt másik ajtó? Ez van, de szerintem oda nem kell mennünk. Hát inkább akkor ne nézzük meg, mert lehet az is csap lesz megdignünk. Vagy ezt ki tudjuk nyitni, megnézhetem. Nézd meg. Egy hosszú folyosó, na arra nem megyünk, hosszú folyosókban nem bízunk. Ennek tegnap nem volt ilyen hangos hangja. Hey, ha Dominik! Jaj, Dominik! Jaj! Dominik, gyere már, mert ha megint... Dominik! Jön a baba! Meg a kulcs! Nincs meg a kulcs! Vedd fel a kulcsot, várjál, mert jön rám a baba. Hol a baba? Hallom a babát! Hol a baba? Nem hallom a babát. Nem jó, hallom a babát, hun vagy. Én kitaláltam. Én is. Megvonakodtad. Elnéztem, és annyit látok, hogy Anna fut, és mi a baba utána. Azt hallottam, mennyit hallok, hogy kerékguló lesz. Ilyeneket hallok. Jaj, mindig féltem. A békától? Hogy? Na, Hol van? ott. Ó! Ancsim, fussál! Te hova fussak? De cuki! Nem vett észre engem! Te Sonic. De amúgy jó körmei vannak, mit beszélsz? No. Ez a Dresto Impressből ellopta. Persze, még itt mi szarakodtunk a VK-nál, addig átment a Dresto Impressbe megcsináltatni a körmeit, ugyebár. Dominik. Ez már nem csak a mi lábunk.
hol van? Hello! Az nagyon csak a nullában. Nem tudtam már olyan, és én telibe szembe futottam neki. De vicces volt. Nézek, hogy jössze, utána megfordulok, és összeg. Nem tudtam már olyan. Erre kell menni, gyere. Ez az! És ki? Hang volt, de kép nem. Neked volt kép? Nem. Tudom, hogy ez volt végig. Megcsináltuk, Ancsi. De még hangja van. Sziasztok, remélem tetszett a videó. Ha akartok többet látni, akkor iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot. Jövünk a folytatással. Na, sziasztok!